Köszöntelek, kedves hallgató, az Okos Otthon Guru műhelyében, hoztársam Zsé Szabó Kitti, és a magam Zsák Péter nevében. Sziasztok! Sziasztok! A mai alkalommal is izgalmas és aktuális témát hoztunk, mégpedig arról beszélünk, hogy miért ne csak egy rendszer telepítésében legyen profi és gondolkodjon egy telepítő. Miért mondom azt, hogyha a múltkori adásban azt mondtam, hogy vannak egyházas telepítők, akkor vannak egy rendszeres telepítők, és hogy nem feltétlenül jó ez a telepítőnek hosszú távon. Azért mondom, mert bár egy rendszerben belemerül az ember, azzal viszonylag nagy kockázatot is vállal, hiszen egy rendszer nem rendszer, már ha a rendszerről itt arról beszélünk, hogy egy gyártónak a rendszerét próbáljuk érinteni. Már csak azért is, mert számos olyan esetet tudunk a múltból, illetve a jelenből is, amikor valami változott egy gyártónál, valamilyen terméket kivezettek, valamelyik termék fizetős lett, elég, hogyha csak mondjuk a Winkre gondolunk annó a Covid időszak idején, erről korábbi adásokban is beszéltünk már, hogy a Wink egyszer csak azt mondta, ugye, hogy mostantól majd akkor mindenki legyen szíves havidíjat fizetni, és a Wink telepítők, akik a Wink rendszer telepítettek, igencsak mérgesek lettek, mert hogy az ügyfelek nyilván őt találták meg, hiszen a telepítő az adott rendszernek az arca is egyébként, tehát hogyha valamelyik rendszert telepíti, akkor onnantól kezdve az ügyfél azzal azonosítja. De ilyen volt például az Insteon Smart Labs-nak az Insteon rendszere is, ami egyébként egy viszonylag zárt rendszer, tehát hogy saját egyedi protokollon keresztül kommunikál, és az Insteon csődöt jelentett, és a végfelhasználók ott álltak, hogy van egy rendszerük, nem tudtak bejelentkezni, a telepítők megint csak arra futottak rá, hogy van egy rendszer, amit megtanultak telepíteni, beállítgatni, és mostantól kezdve ez nem működik. De ha csak a telepítőkre gondolok, akkor beszélhetünk arról is, ugye, hogy a Schneider Electric Weiser rendszerével kapcsolatban a Schneider bejelentette, ugye, hogy ő a központok, illetve a kameráknak a jövőbeli gyártását, forgalmazását megszünteti. 2029-ig lehet ugye használni a saját alkalmazását a Weisernek, de egyébként már most is át lehet állni a TUJA rendszerre, és ott lehet tovább használni. De a telepítők ugye megint egy olyan helyzetbe kerültek hirtelen, amikor nem tudnak hova nyúlni. Függetlenül attól, hogy ugye a Schneider Electric Weiser rendszere, mivel egy TUJA alapú rendszerről beszélünk, igazából egy külsős dizájnbeli különbséget kap a telepítő, tehát hogy a TUJA rendszereket ugyanúgy lehet használni, mint a Weiser saját alkalmazását, de hát nyilván nehézen lehet ezt megmagyarázni a végfelhasználónak, hogy miért is van az, hogy akkor majd most neki a jövőben azon kell gondolkodni, hogy átáll egyik helyről a másikra. Tehát van egy csomó olyan akadály, amit hívjunk ilyen telepítői haváriának, ami előfordulhat, és abba az irányba mozdítja az embert, hogy több ilyenben gondolkozzon, de miért is lehet még az, hogy nem elég egy rendszer? Hát ugye nyilván, most rákapcsolódva az előző gondolatmenetre, nyilván ez mind-mind olyan probléma, amit meg kell oldani egy telepítőnek, hiszen ugye erről is többször beszéltünk, hogy az ügyfélnek teljesen mindegy, hogy miért nem működik valami, nem működik, és nem mindegy, hogy a telepítő milyen eszköztárhoz tud hozzányúlni, hogy neki alapvetően egyetlen egy rendszer van a kezében, és gyakorlatilag az egyetlen eszközét veszik el egy ilyen szituációban, vagy egyébként van neki rögtön egy második, harmadik BCD terve, meg Z terve akár, ami alapján ő tud megoldásokat felsorakoztatni. Nyilván ez mind ebben a szituációban energiát igényel, viszont nem pánikba esik, hanem megoldást fog tudni keresni, és ez szerintem nagyon fontos, és a másik pedig nyilván, hogyha nem egy ilyen szituációról beszélünk, hanem úgy általánosságban, ha nem egy havária szituációban van a telepítő, akkor is sok esetben nagyon hasznos tud számára lenni, hogyha van neki még egy második, harmadik, esetleg még akár egy negyedik rendszer is a tarsójában. Ugye itt gondolhatunk arra is, hogy vannak bizonyos problémák, nem feltétlen problémák, de kívánságok az ügyfél részéről, amit nem feltétlen lehet minden rendszerrel megoldani.
És itt nem feltétlenül azt jelenti, hogy akkor az eddig használt egyetlen rendszert rögtön a kukába dobjuk, és keresünk egy másikat. Sok esetben lehetnek olyan integratív megoldások, amikvel gyakorlatilag az általa ismert rendszerek ki tudják egészíteni egymást, és így gyakorlatilag egy olyan ökoszisztémát tud létrehozni az ügyfélnek, amivel ténylegesen az ő igényeit tudja kielégíteni, és gyakorlatilag sokkal elégedettebb lesz, mint hogyha 200%-ban ismerni a telepítő azt az egyetlen rendszert, amivel első körben indult volna. Igen, és ez érdekes kérdés megint csak, hogy amikor arról beszélünk, hogy ismerjünk 2-3 rendszert, itt nem feltétlenül ilyen egy-egy megfelelőségre gondolok mindig, mert hogy ez szokott még előfordulni, hogy egyik rendszerben képben vagyok, akkor egy ugyanilyen típusú, ugyanezt a feladatot, meg felületet lefedő, ügyfeleket lefedő rendszert választok, és nem biztos, hogy mindig ez a jó megoldás. Már csak azért is, mert ugye, ahogy beszéltük, egy bizonyos határon felül a rendszereknél minden rendszerrel az esetek jelentős részét meg lehet oldani, hogyha a telepítő képbe van az adott rendszerrel és tudja kezelni, de vannak olyan szituációk, mikor mondjuk kisebb ingatlan, vagy éppen nagyon nagy ingatlan, ipari ingatlan, magánház, családház, vagy esetleg egy társasházi lakás, vagy egy komplett társasház, tehát hogy ugyanazt a rendszert akár használhatjuk több helyen is, de általában jellemző az, hogy egy-egy rendszer egy termékkörét pont egy adott szituációra találták ki, tegyen fel családi házra, és nem mondjuk egy társasházi lakásra. Tehát, hogy jó, hogyha úgy válogatunk rendszereket, hogy súlyozzuk őket, tehát, hogy különböző általunk felmerült personákra, igazából hívhatjuk ezt personára, hogyha maga az okos otthonos környezetet tekintjük, tehát az adott jellemző otthontípusra és felhasználóra célzunk bele. Mondok egy nagyon egyszerű példát, tipikusan jellemző egyébként, hogy mondjuk ha egy full telepítést csinálunk egy új házban, családi házban, akkor a KNX protokoll alatt választunk gyártóktól majd terméket, de ha egy egyszerűbb megoldást kell valahol, tehát egy részfeladatot ellátni, akkor nyilván nem a KNX rendszerhez fogunk nyúlni, hanem mondjuk olyan részfeladatok ellátó rendszereket, mint a Shelly, vagy a EV-Linknek a megoldását fogjuk előkapni, amivel mondjuk egy-egy relét is be lehet telepíteni, és azt is tudjuk használni. Illetve a másik dolog, nagyon nagy haszna ennek a 2-3 rendszert alaposan ismerünk, és a mi fánterem a telepítőben már említettük, hogyha egyáltalán az egész piacot ismerjük annyira, tehát képbe vagyunk egyáltalán, hogy milyen rendszerek vannak a piacon, nem csak a nevükről, hanem úgy nagyjából tudjuk, hogy mire is képesek ezek a rendszerek, akkor azért azzal jól el tudjuk helyezni magunkat a piacon, meg a rendszerekkel kapcsolatban, meg hát nyilván sokkal egyszerűbben tudjuk egy adott rendszer alternatívájaként a mi saját rendszereinket ajánlani, hiszen tudjuk, hogy az adott rendszer miben erős, miben gyenge, és ezt ki tudjuk hangsúlyozni, hogy a mi rendszerünk ezzel szemben miben erős, miben kevésbé gyenge, és miért jobb a mi rendszerünk az adott alternatív másik rendszerrel szemben. És nyilván erről is fogunk majd hamarosan beszélni, hogy egyáltalán hogyan is válasszuk ki ezeket a rendszereket, de amit itt mindenképpen szerintem fontos megemlíteni, hogy nyilván saját magát kell a telepítőnek ismerni, hogy neki milyen skilljei vannak, neki milyen szokásai vannak, mi az a tudás, amire ő alapozni szeretne, mi az ő ügyfélköre, és gyakorlatilag ez alapján ezeket a rendszereket úgy válassza ki, hogy azok nyilván hozzápasszoljanak, és lehetőleg egymáshoz is passzoljanak, tehát hogyha komplexebb feladatot kell megoldani, akkor az általa ismert rendszerekből gyakorlatilag ezt teljes körűen meg tudja valósítani. Igen, és itt a rendszer ismerete nagyon fontos, tehát ha mondtam, hogy egy rendszeres telepítő, akkor elvileg az ő erősségük mindig ugye az, hogy azt a rendszert kívülről, belülről ismerik, kisújukban van, és ott minden egyes lépést meg tudnak vele valósítani. Nyilván a 2-3 rendszert ismerünk, ez attól függően, hogy milyen gyakorisággal kell az adott rendszerekhez hozzányúlni. Van egy általunk általában használt főrendszer, hívjuk így, amit a legtöbb esetben használunk, és ugye a mellette lévő rendszereket vagy esetfüggően használjuk, vagy pedig tényleg kiegészítésként használjuk, de minden esetben ott van a lehetőség, hogy hozzájuk nyúljunk. Ez tényleg, hogyha csak olyanokra gondolunk, hogy éppen valamelyik eszköz
nem érkezik, vagy abból éppen hiány van egy adott gyártó portfóliójában. Ugye, hogyha már a KNX-et említettem, ott ugye viszonylag egyszerű a dolog, nem csak a KNX-et választjuk, hanem a KNX-en belül mondjuk vagy gyártó termékeket. Ott is ugyanez igaz, és mindig el szokták mondani, ugye ott is, hogy hát van 6-8 ezer különböző minősített KNX eszköz, nem mindegyiket ismerjük. A lehetőségünk megvan, hogy megismerjük rá, mert a hátterét tudjuk, de nem tudjuk az összeset parametrizálni. De ott is jó, hogyha valamelyik eszközt ismerjük, és van mellette egy másik hasonló eszköz, amit, hogyha arról van szó, tudunk ugrani, és tudunk használni ilyen téren. Tehát, hogy a 2-3 rendszert, 2-3 gyártó termékét, azonos típusú termékét, vagy alternatív termékeit ismerjük, mert ez minden esetben fontos. Ahogy említettük, a rendszer pozícionálja magát ilyen szinten, hogy mikor használjuk, és számunkra mikor jók ezek az eszközök. Általában megint az igaz, hogy ha valamikor a gépészet kiemelten fontos, akkor nyilván egy olyan rendszert fogunk választani, amelyik, hogyha nem is a teljes gépészetet látja el, ugye a KNX Loxon esetén ugye olyan PLC-kről beszélünk, amelyek komplett gépészeti megoldásokra képesek, de mondjuk egy egyszerűbb rendszernél, ahol mondjuk csak a szelepvezérlést oldjuk meg a saját rendszerükből, tehát hogy az adott zónába elinduljon az áramlás, de egyébként az összes többit maga a gépészet intézi, akkor is tudnunk kell ezeket használni, és ez alapján tudjuk nyilván kategorizálni az adott eszközöket, illetve az eszközök és igények alapján az adott rendszert, amit választunk. A másik pedig, hogy igazából soha nem mondhatjuk azt, hogy van egy telepítő, aki egy rendszert 100%-ig ismer. Tehát gyakorlatilag olyan dinamikája van ennek a piacnak, hogy gyakorlatilag tényleg nagyon rövid időtartam van, amikor valaki azt mondta, hogy ő most itt aztán tényleg mindent tud. Tehát, hogy akár egy rendszerrel dolgozik valaki, akár többel, a folyamatos tanulás, illetve a folyamatos utánajárás és képzés gyakorlatilag elengedhetetlen. És nyilván mindig előfordulhat. Lehet, hogy egy rendszerrel később fordul elő, hogy valamilyen problémára nem tud megoldást. Nyilván, hogyha több rendszerben van elmerülve, akkor nyilván hamarabb előfordul, de itt megint az a lényeg, hogy tudja, hogy hova nyúl, milyen információkhoz, és lehet, hogy még csak 95%-ig látja át azt az adott területet, viszont tudja, hogy hol találja meg a megoldásokat, és itt megint a rendszernek van jelentősége. Mármint nem az okos otthon rendszernek, hanem úgy egyébként a folyamatnak a rendszerben látásának, hogy tudja, hogy mi miért történik, és ezeket hogyan tudja a végén megoldani. Igen, és hogyha Kitti már említette a B-terv után következő terveket, számtalanszor sajnos előfordul, hogy hozzá kell nyúlni az embernek, és nem feltétlenül azért, mert valamilyen hiba van, hanem azért, mert az előre megbeszélt mondjuk gépészeti rendszer helyett éppen egy másik típusú rendszer kerül be, ami az eredeti felálláson tervezett hardverekkel nem megfelelő, akkor nyilván korrigálnunk kell, és ott mozdulnunk kell valamennyire. Nem feltétlenül jelenti azt, hogy mondjuk éppen a teljes saját okos otthon rendszerünket, amit eddig választottunk, kell a kukába dobni, de minden esetre kell valami megoldást találni, tehát hogy a rugalmasság nem csak az oktatás irányában, vagy a tanulás irányában fontos, hanem a megvalósítás irányában is számolnunk kell azzal, hogy ember tervez, aztán az idő meg végez itt ebben az esetben, mert hogy attól függően, hogy éppen mi kapható a piacon, éppen a gépész, akkor éppen a bármelyik másik szakág valamit tesz, mit hoz, mihez fér hozzá, attól függően működik a dolog. Igen, és nyilván ez nem csak rendszer szinten fordulhat elő, tehát ezt levetíthetjük eszközökre is, tehát simán előfordulhat, hogy belefutunk egy olyan szériába, amikor letelepítettünk egy 300 négyzetméteres családi házat, és az utolsó percben derül ki, hogy egyébként 40 darab valamilyen beépített eszközből mindegyiket ki kell dobni, és újat kell szerezni belőle viszonylag rövid határidőn belül. Abszolút, és hogy ha már ebben gondolkodunk, akkor próbálnám meghatározni azt, hogy mire kell figyelnünk, ismerjük alapból a piacot, tehát az egy nagyon fontos paraméter, mert akkor fogunk tudni számunkra megfelelő rendszereket választani, hogyha tudjuk, hogy miből választunk. 2-3-ból 2-3-at nem nehéz választani, de nem biztos, hogy jó lesz számunkra, tehát és hogyha amikor arról beszélünk, hogy mi a jó számunkra, hogy erről később egy kicsikét beszélni fogunk, de
attól függően, hogy mi most milyen irányból jövünk, éppen villanyszerelésből, vagy éppen informatikából, vagy kaput szereltünk, vagy biztonságtechnikai rendszert, ez mind-mind meghatározhatja azt, hogy nekünk mi esik jobban kézre, mi az a rendszer, amit igazából tetszik. Úgyhogy ezt mindenképpen ilyenkor mérlegelnünk kell, az adott rendszereinkben tényleg naprakésznek kell lennünk, legalább annyira, hogy tudjuk, hogy amikor majd nyúlni kell hozzá, akkor itt volt valami változás, amit utána nézzek. Ismernünk kell nyilván a kontaktokat. Azt most, hogy a legjobb nyilván, hogyha magyarországi ügyfélszolgálata van egy rendszernek, mert akkor a legegyszerűbb a kommunikáció és a legdinamikusabb az ügykezelés. Hát nem tudok olyan telepítőt mondani, aki az első 5 telepítése során ne kellett volna a disztribútor vagy a gyártónak a kontaktjával fölvenni a kapcsolatot. Nem azért, mert valamihez nem értett, hanem a terepen előforduló esetek esetében sokszor fordul olyan elő, hogy ehhez bizony olyan megoldás kell, amiben nekik van már tapasztalatuk, vagy van egy elképzelésük, vagy a saját rendszerüket nyilván olyan szinten ismerik, mi meg még nem. Igen, és itt jön megint képbe ugye a folyamatos tanulás, hogy itt nyilván a gyártótól, forgalmazótól ugyanúgy lehet tanulni, tehát itt nyilván ez is benne van a folyamatban, hogy a terepen nagyon-nagyon sok újdonságot tud gyakorlatilag magára szedni a telepítő. Ami szerintem még egyébként itt a rendszer kiválasztásánál egy nagyon fontos lépés, hogy ugye soha nem a rendszer irányából közelítjük meg a dolgot, tehát nem a rendszerhez próbáljuk meg magunkat. Ugye, ahogy Peti szokta mondani, nem a gombhoz a kabátot. Tehát először ismerje meg a telepítő azt, hogy ő mivel szeretne foglalkozni, hogyan is viszonyul egyáltalán a technológiához, mi az, ami kézre esik neki, és milyen ügyfeleket szeretne, meg egyáltalán milyen területen dolgozik, mert tényleg családi háznál, társasháznál, vagy akár az iparban teljesen más megoldások kellenek, egy kisvidéki faluban teljesen más kell, mint hogyha egyébként ő lehet, hogy Torontóban szeretne telepítő lenni, tehát ezt mind-mind figyelembe kell venni, és én ezért szoktam mindig mondani azoknak, akik nálunk csinálják a képzést, hogy először a saját maguk pozícionálásával legyenek tisztában, hogy ők mit szeretnének csinálni, döntsék el, hogy tényleg ki az ő célcsoportjuk, kiknek szeretnének telepíteni, és ez alapján döntsék el, hogy pontosan mit és hogyan fognak csinálni, mert ha ezt tudatosan végig gondoljuk, akkor biztos, hogy a végén az fog kialakulni, amire mindenkinek szüksége van, tehát a telepítő is azt csinálja, amit szeretne, és az ügyfél is azt kapja, amit szeretne, és tulajdonképpen a végén mindenki eléri azt, ami az egészbe belefogott, és innentől kezdve igazából előre tudunk menni. Nagyon jó zárszó volt, úgyhogy arra kérlek benneteket, hogy az ezzel kapcsolatos információkat keressétek meg az Okos Otthon Telepítek Facebook csoportunkban, ahol beszélgethetsz velünk, illetve a többi csoporttaggal, telepítővel, és lehet eszmét cserélni. Úgy gondolom, hogy ez egy nagyon jó lehetőség arra is, hogyha valamilyen probléma felmerül, akkor erről beszéljünk, hiszen például most a napokban volt egy olyan jellegű eszmecsere, ahol például egy vitorláshajónak az okos otthon jellegű integrációjáról volt szó, és milyen érdekes dolgokat tudtunk meg, remélhetőleg erről majd a jövőben tudunk beszélni, hogy miért is érdekes egyébként egy hajónál egy automatizált rendszer, kvázi okos hajó rendszer. Úgyhogy gyertek, legyetek tagjai a közösségünknek, és tartsatok legközelebb is velünk az Okos Otthon Guru műhelyében. Köszönjük szépen, hogy itt voltatok velünk. Sziasztok! Sziasztok!